Valamikor régen az emberek azt hitték, hogy ha valaki meghal, egy holló viszi át a lelkét a holtak birodalmába. De ha az emberrel még életében valami borzalmas dolog történt, megeshet, hogy a kínzó bánat miatt a lelke a túlvilágon sem talál nyugalmat. És néha nagyon ritkán a holló visszatérhet a lélekkel, hogy az jóra fordíthasson mindent, ami rossz. A fáklyaként lángoló házból végül csak egy rakás hamu maradt. Régen azt hittem, ilyen sorsra jut minden. A család, a barátság, az érzések. De ma már tudom, hogy ha a szeretetük kiáll minden próbát, két embert, aki egymásnak született, semmi sem választhat el egymástól. Hát te meg hogy nézel ki? Valami bohóc vagy? Hát néha. Tisztára olyan, mintha szörföznék. Legalább egy napra elállhatna az eső. Örökké nem eshet.